Köszöntök mindenkit szeretettel! Ebben a videóban olyan álhíreket fogok mutatni, amelyek kifejezetten a dühre, a gyűlöletre építenek. Ugye volt már arról szó, hogy az érzelmek felkeltése ez egy nagyon fontos trükkje az álhírek készítőinek, és egyébként a csalások kiagyalóinak is. Most konkrétan a negatív érzelmekre, a haragra építő álhírekre fogok példát mutatni. Düh és gyűlölet felkeltése az egyik legfontosabb ilyen trükk, amit alkalmaznak. Ebben az esetben Magyarországon az ellenzéki szavazók dühére építettek azok az álhírgyártók, akik azt terjesztették, hogy Orbán Ráhel, Orbán Viktor lánya kizavart a szülőszobáról egy terhes kismamát. Ebből semmi nem volt igaz, de azok, akik olyan ellenérzésekkel rendelkeznek a miniszterelnök iránt, vagy egyébként bármelyik politikus iránt, tehát ez most éppen ezt a példát hoztam, de ez bármelyik politikusra vagy közszereplőre igaz lehet, akkor azok el fogják hinni a róla szóló rossz hírt, aminek egyébként semmi valóság alapja nincsen. Tehát itt például kifejezetten az ő dühükre, gyűlöletükre épített az álhír gyártó, és ebből komplet álhír cunami volt ebből a hírből. Csak álhír médiumokon terjedt Magyarországon, tehát egyetlen egy megbízható médium, egyetlen egy hivatalos forrás sem hozta le. Tehát ez is egy nagyon fontos jele az álhíreknek, hogy egymásra hivatkoznak az ilyen álhír oldalak, ezeket nagyon-nagyon figyelni kell. Ugyanígy az ellenzéki szavazókra épített ez a hír, hogy ugye a nyugdíjkorhatárt fel kell emelni, mert különben, és akkor ugye fel fog mindenki háborodni. Ezt a blickrouge.me nevű álhír oldal osztotta meg, álhír oldalak visszatérő jele magyar nyelvűek esetében, hogy nem .hu-ra végződnek, hosszú címük van, ami ponttal végződik, és két kép egymás mellé vágva, tehát itt legalább ennyi jelét láthatjuk az álhíreknek, plusz az érzelemkeltés. Ha valóban ez a hír lenne, akkor az a mainstream médiumokban, megbízható médiumokban is olvasható lenne, de nem igaz. Szintén ez a kategória, amikor Pataki Attila beszól a magyaroknak, és akkor itt is ugye dühöt, gyűlöletet ébreszt az arra fogékonyakba, főleg azokba, akik mondjuk nem kedvelik Pataki Attilát, hogy na mit mondott, és akkor így meg úgy meg amúgy, óvatosan kell ezzel bánni. Álhírre utaló jel, hogyha semmi más nincs, és valaki ezt elhiszi alapból, a forrás, ez a tv2-friss.com álhíreknek visszatérő jelei, hogy ismert médiumokra emlékeztető névvel rendelkezett, de nem úgy végződik. Tehát ezért kell mindig a forrás, a linket betűről betűre megnézni, mert ez nem a tv2.hu oldalról származik, hanem tv2-friss.com nevű álhír oldal, már mindjárt nem .hu-ra végződik, és a nem .hu az sok esetben álhír oldalt jelent, és itt is ugyanaz a jel, hosszú a cím, nem fejeződik be, pontra végződik, hogy rá kelljen kattintani. De Pataki Attila nem mondott semmiet, tehát óvatosan ezekkel a dühöt keltő fotókkal. Ugyanez a kategória, Szent János Kórház orvosi szobája, ez az a kategória, az a példa, amikor valaki egy képet, amiről nem tudjuk, hogy hol készült, nem tudjuk, mit ábrázol, egyszerűen csak rászerkeszt egy szöveget, és akkor ezzel kelt érzelmet, gyűlöletet. Az emberek gondolkodás nélkül elhiszik, mert mondjuk beleesik az előzetes képzetükbe, hogy ez tényleg a Szent János Kórház orvosi szobája. Senki nem gondolkodik el azon, vagy legalábbis sokan nem gondolkodnak el azon, akik ezt megosztják, hogy ez tényleg a Szent János Kórház orvosi szobája, vagy egy random ember ráírt egy random képre valamit. Én inkább ez utóbbira szavaznék, tehát én fenntartásokkal kezelem, hogy ez a Szent János Kórház orvosi szobája. Félelemkeltés a következő ilyen negatív érzelem, amit felkeltenek az álhírek készítői. Itt ugye ellopják a bankkártya adatainkat, fú, itt valami trükk van. A híreink.ma nevű álhír oldalon jelent meg, nem .hu-ra végződik, ez is ugye visszatérő jele az álhíreknek, nagybetűk alkalmazása szintén visszatérő jele, nem fejeződik be a cím, pontra végződik, ez is álhírre utal, maga a sztori is egyébként az, és félelmet kelt, ez is nagyon fontos. Ugyanez igaz, félelmet kelt, hogy Csernobili erdőtűz után megugrott a radioaktív sugárzás, kaptuk a semmiből ezt a Messenger üzenetet, ez egy körüzenet volt, félelmet kelt
nem tudjuk ki írta, hibás forrás van benne, Országos Meteorológiai Intézet, nincs Országos Meteorológiai Intézet, Országos Meteorológiai Szolgálat van, és egyébként helyesírás hiba van benne, helyesírás hibák mindig utalhatnak álhírre, mert ugye akkor már nagy betűvel, nagy M-mel, nagy I-vel kellett volna kezdeni, de egyébként nem. Nem jelent meg egyetlen egy megbízható médiumban sem, egyetlen egy hivatalos forrás, katasztrófavédelem, senki nem erősítette meg, ettől függetlenül mégis terjedt az üzenet, mert félelmet keltett az emberekbe. Ugyanez igaz ránk ezt, hogy zárolták a Mastercard típusú bankkártyánkat, nem zároltak, hála Istennek semmit, de félelmet keltett, tehát az volt a cél, hogy kikapcsolja a kritikai érzékünk, a kritikai gondolkodásunk, hogy elkezdjük figyelni, hogy na lám, itt például az ékezetek fordítva vannak, az Erste Bank nem alul szokta aláírni, ha küld üzenetet, hanem felül, nem Mastercard típusú kártyája van az illetőnek, hanem Visa kártyája van, de amikor ránk ijeszt, akkor nem ezekre gondolunk, pedig egyébként ezekre kellene, tehát az ördög mindig a részletekben rejlik, hogy fel tudjuk ismerni az átveréseket. Ugyanez igaz, ránk ijeszt, valaki bejelentette az oldalat visszaélések miatt, magyartalan megfogalmazás, és azt állítja, hogy magánszemély vagy vállalkozás. Mi az értelme ennek? Tehát amikor nyelvtani hibák vannak, helyesírás hibák, látszik, hogy fordítóprogrammal készült, rossz fordítóprogrammal, akkor mindig gyanakodjunk, hogy átverés, ránk ijeszt. Admin oldal, milyen admin oldal? Ki ez, mi ez? Nem vagyok semminek az adminja. Tisztelettel nincs aláírás, csak az, hogy 2022, tehát ordít róla, hogy ez valami átverés. Ugyanez takarékbank, ránk ijeszt, jogosulatlan tranzakció történt, az illető, aki ezt kapta, nem a takarékbanknál van, tehát már ott megbukik a dolog, és egy ilyen gyanús linkre kell kattintani, soha rá ne kattintson senki ezekre a linkekre. A következő ilyen, amit kihasználnak, a kielégülés, elégtételérzése az érzelmeink kapcsán. Ez például ez a tipikus hír, ugye a migránsos, hogy egy olasz jiu-jitsus lány jól elvert egy őt kirabolni próbált migránsokat, nem igaz belőle semmi, két kép egymás mellé van vágva, megbízhatatlan hírforrásból származik, de azt a belső érzést használják, hogy Károly na jól elverte, na jól ellátta a baját. Csak hát ugye semmi nem igaz. Pataki Attiláról már beszéltünk most itt éppen, Majka kíméletlenül helyre tette, jól megmondta neki, nem tett helyre semmit, mert nem volt közöttük semmilyen konfliktus. Ez nem a TV2-ről származik, nem a tv2.hu, hanem tv2-friss.com nevű álhíroldal, tehát ezért kell a végződést mindig betűről megnézni. Túl hosszú a cím, nem fejeződik be, pontra végződik, két kép van egymás mellé vágva, mind arra utal, hogy álhírről van szó, és érzelmeket kelt. Milyen jó tanácsokat tudok így a végére mondani, ami túlságosan felháborít minket, túl szép ahhoz, hogy igaz legyen, ami túl érzelmet korbácsoló, ott mindig gyanakodjunk, hogy valami álhírről van szó. Próbáljunk a saját előítéleteinktől elvonatkoztatni, ez a legnehezebb, saját politikai meggyőződésünktől is vonatkoztassunk el, mert arra építve is át tudnak minket verni. Az álhíreknél ne feledjük, hogy azt mondják, amit hallani akarunk, tehát vigyázzunk azzal, ami pont azt mondja, amit hallani akarunk. Ugye a magyar nyelvű oldalaknál figyeljünk oda, hogy ha nem .hu-ra végződik, akkor az gyanús lehet. A betűről betűre kell ellenőrizni a forrás, mert lehet, hogy nem rtl.hu, hanem rtl-klub.com nevű álhír oldalról származik a hír, tehát nagyon-nagyon meg kell ezeket is nézni, és csak hivatalos forrásokból származó híreknek, megbízható mainstream médiumokból származó híreknek higgyünk. Köszönöm szépen a figyelmet!